A közjogi rendezés kérdése annyiban érdekes, hogy amikor 1918-19-ben háborús vereséget követően szétesik a monarchia, Magyarországot feldarabolják, őszi rózsás forradalom, tanácsköztársaság, vörös terror, fehér terror, mit tudom én, román megszállás, tehát óriási nagy katyvasz van itt 1918-19-ben, és amikor ennek vége van, akkor a közjogi állapotokat hogyan fogják helyreállítani. Erről lenne most szó. Kicsikét visszamegyünk az időbe, egy kis ismétlés. Magyarország államformája 1000-ben alakul ki, amikor is Szent Istvánt megkoronázzák, és létrejött a Magyar Királyság, és ettől kezdve Magyarország államformája a királyság. Sok mindent átélünk, tatárjárás, török hódítás, de ez az államforma megmarad, még az 1848-49-es forradalom és szabadságharc időszakában sem változtatják meg, tehát Kossuthék nem törlik el a királyság intézményét, nem kiáltják ki a köztársaságot. Ez az állapot megmarad az első világháború végéig, amikor is Hátország kimerülése, frontokon az összeomlás, tehát a háborús vereség miatt kirobban az őszi rózsás forradalom 1918. októberében Budapesten, és kikiáltják a köztársaságot, a népköztársaságot, a köztársasági elnök pedig Károlyi Mihály lesz, itt láthatjuk a nevét ezen a zászlón, vagy transzparensen, és itt látjuk magát Károlyi Mihály. Tehát véget ér a királyság, mint államforma, és létrejött, megalakult az első köztársaság. Ez azonban nagyon rövid ideig tart, ugyanis jönnek a kommunisták, átveszik a hatalmat, kikiáltják a tanácsköztársaságot Kun Béla elvtárs vezetésével. Nagyon sok minden történik itt ebben az időszakban, de az igazság az, hogy ez egy nagyon rövid időszak. Tehát őszi rózsás forradalom, 1918. október vége, tanácsköztársaság bukása, az pedig augusztus eleje. Tehát nem telik el egy év, amikor forradalom, kommunista hatalomátvétel, idegen megszálló csapatok, harcok folynak az ország területén, Lenin fiúk vezetésével a vörös terror, erre válaszul a fehér terror, a románok megszállják az országot. Tehát nagyon-nagyon sok minden történik, nagyon sok szörnyű dolog történik, de viszonylag rövid idő alatt. És most az a kérdés, hogy amikor vége van ennek az egésznek, akkor mit kell tenni? Mi következik? Hát teljesen egyértelmű, a törvényes rendet helyre kellene állítani, ki kellene alakítani egy törvényes hatalmi viszonyokat, olyan hatalmi viszonyokat, amik nem esnek szét néhány hónapon belül. Most ezért úgy döntenek az ország vezetői, hogy választásokat tartanak, létrehoznak egy új törvényhozó testületet, ez lesz a nemzetgyűlés, ugye a törvényhozás a legfontosabb hatalmi ág, és majd ez a törvényhozó testület, ez a nemzetgyűlés fog dönteni. Ezek a választások titkosak voltak, tehát titkos szavazással történt, és azt kell mondani, hogy a korszak viszonyhoz képest elég demokratikus rendszerben történik ez a választás. A férfiak általános választójog alapján szavazhatnak, a nőknél ezt írni-olvasni tudáshoz kötötték, tehát körülbelül a lakosság 40%-a rendelkezett szavazati joggal, ami európai vagy világ viszonylatban is egy elég magas arány. Picit árnyalja a képet természetesen, ugye Horthy nemzeti hadserege, a tisztikülönítmények, a fehér terror árnyéka, tehát azért egy erőszakos fenyegetés árnyékában történnek ezek a szavazások, a szociáldemokraták bojkottálják ezt az egész választást az őket ért atrocitások miatt, ugye a legismertebb atrocitás Budapesten, amikor a tiszti különítmények meggyilkolnak két újságírót, Somogyi Bélát és Bacsó Bélát, de mégiscsak azt kell mondani, hogy a viszonyokhoz képest igyekeznek egy demokratikus felhatalmazást adni ennek az egésznek ezzel a választással. Azért hozzáteszem, a tanácsköztársaság, sőt, még Károlyi Mihály köztársaságában sem tartottak választásokat, tehát semmiféle demokratikus alapja nem volt sem az őszi rózsás forradalomnak, sem pedig a kommunista tanácsköztársaságnak. Ezzel mutatom történelmi atlaszunkon,
Tehát nemzetgyűlési választásokat tartanak 1920. januárjában. Sajnos ekkor még a megszálló csapatok nem vonultak ki, nem ürítették ki teljesen a trianoni Magyarország területét, és még a románok által, illetve a szerbek által megszállt területeken természetesen nem tudják végrehajtani ezeket a választásokat. Tehát megtörtént a szavazás, és két párt fog kiemelkedni, országos kisgazda és földműves párt, egyszerűen csak kisgazdapártnak szoktuk nevezni, illetve a Keresztény Nemzeti Egyesülés pártja, ezt pedig KNEP-nek szoktuk rövidíteni. Tehát megalakul a nemzetgyűlés, a nemzetgyűlésben egy kis többséggel kisgazdapárt van fölényben, de nem sokkal maradtak el a Keresztény Nemzeti Egyesülés pártja képviselői sem, és gyakorlatilag egységes álláspont, hogy vissza kell állítani a királyságot, tehát vissza kell állítani az eredeti állapotot, mielőtt jött a világháború, jött az őszi rózsás forradalom, illetve a kommunista tanácsköztársaság. Nem is az államformával lesz probléma, vita, hanem az uralkodónak a személye okoz majd itt problémát. Az utolsó magyar király, az negyedik Károly 1916-ban Ferenc József halálát követően teljesen törvényesen koronázzák magyar királlyá. De most amikor megtörténik a monarchia felbomlása, Magyarország szétesése, forradalmak, stb., akkor 1918. november 13-án a magyar király, negyedik Károly közzé tesz egy nyilatkozatot, és ebben a nyilatkozatban azt mondja, hogy az államügyek vezetésétől egy időre visszavonul. Na most erre mondhatjuk azt, illetve mondták is a kortársak, vagy a kortársak egy része, hogy ez gyakorlatilag de facto ez egy lemondás. Tehát negyedik Károly lemondott a trónról, viszont van egy másik álláspont is, hogy szó sincs lemondásról, ezt tessék elolvasni a szöveget, hogy átmenetileg idegenesen visszahúzódik, visszavonul az államügyek intézésétől. Tehát jogi értelemben ez nem tekinthető az uralkodó lemondásának. És ez a két álláspont kristályosodik ki itt a nemzetgyűlésben, és vannak olyan politikai erők, amik azt mondják, ők a legitimisták, hogy negyedik Károly, a törvényesen megkoronázott magyar király az uralkodó, és ezzel szemben van egy másik csoport, ők a szabad királyválasztók, akik pedig azt mondják, hogy negyedik Károly igenis lemondott, a trón üres, és így a királyválasztás joga visszaszállt a nemzetre, majd mi eldöntjük, hogy kit akarunk uralkodónak. Most ezt az állapotot, ezt a gordiuszi csomót nagyon egyszerűen feloldják, ugyanis kormányzót fognak választani. Elméletileg, vagy legalábbis kezdetben ez a kormányzói intézmény, illetve a kormányzó személy, ez egy átmeneti ideiglenes állapot lett volna. Nézzük a törvény szövegét, tehát a nemzetgyűlés úgy határozott, hogy negyedik Károly lemondása igenis érvényes, tehát a királyi hatalom gyakorlása november 13-án megszűnt, és a nemzetgyűlés addig is, amíg az államfői hatalom, tehát az uralkodó személyét tisztázzák, hogy ki legyen az ország uralkodója, átmenetileg titkos szavazással kormányzót fog választani, és akkor ez egy ilyen kompromisszum, legitimisták szerint negyedik Károly lenne az uralkodó, de nem ő lesz az uralkodó, szabad királyválasztók szerint pedig királyt kellene választani, de nem választanak királyt, mert hogy kormányzót fognak választani, és ez a kormányzó lesz Horthy Miklós 1920 márciusában a nemzetgyűlés titkos szavazással megválasztja kormányzónak Horthy Miklóst. Miért pont Horthy Miklóst választják meg kormányzónak? Hát az egyik, úgy mondjam azt, hogy olyan belpolitikai tényező, az a nemzeti hadseregnek a léte, ugyanis ebben az időpontban Magyarországon egyetlen egy fegyveres erő létezik, magyar fegyveres erő létezik, ez a Horthy Miklós által létrehozott, felállított és vezetett nemzeti hadsereg. Tehát itt olyan megoldással nem lehet próbálkozni, amire Horthy Miklós nem
nem fog rábólintani, mert megvan hozzá az ereje, a katonai ereje, hogy a saját javára, a saját elképzelése szerint intézze a dolgokat. Most az, hogy Horthy Miklóst kormányzóvá választották, hát erre Horthy Miklós rábólintott. A másik, ami Horthy Miklós személye mellett szól, az egy külpolitikai ok. Az Antant személyében, főleg az angolok szemében Horthy Miklós elfogadható személyiségnek tűnt, és ezzel gyakorlatilag el is dőlt a kérdés. A történetnek azonban nincs vége, nem ilyen egyszerű a dolog, ugyanis 4. Károly megpróbálja visszaszerezni a trónját, vagy legalábbis a magyar trónt. Ezek lesznek az úgynevezett királypuccsok. 4. Károly álláspontja szerint a már ismertetett 1918. november 13-ai nyilatkozata az nem a trónról való lemondás, az egy átmeneti ideglenes visszahúzódás az államügyek intézésétől, és igenis továbbra is ő a törvényesen megkoronázott magyar király, és ezért titokban, ez volt az első királypuccs 1921 tavaszán, titokban Magyarországra érkezik, Budapestre tárgyal Horthy Miklóssal, hogy Horthy adja át a hatalmat, hát erre Horthy nem lesz hajlandó. Ezt még akkor 4. Károly tudomásul veszi, valóban, hát külpolitikailag ez nagyon-nagyon nehéz lett volna keresztül vinni, hogy 4. Károly legyen a magyar király, ugyanis a monarchia utódállamai, főleg a csehszlovákok, de románok, sőt szerbek is ezt nagyon-nagyon ellenezték volna. Elképzelhető, hogy egy újabb katonai megszállás elé nézett volna az ország, amennyiben Horthy tényleg lemond, és 4. Károly elfoglalja a trónt. Tehát az első királypuccsot, úgy mondjam, viszonylag könnyen megúsztuk. Egyetlen negatívum, hogy a miniszterelnök, aki nyíltan legitimista, tehát királypárti volt, Teleki Pál ebben a feszült bel- és külpolitikai helyzetben úgy érezte, hogy le kell mondania, tehát egy legitimista miniszterelnök ebben a történelmi szituációban talán nem a legmegfelelőbb vezetője az országnak. 4. Károly azonban nem elégszik meg Horthy szóbeli ígéreteivel, és ezért 1921 őszén, októberében újból megpróbálja a visszatérést, és most már katonai erővel fog Budapest felé nyomulni. A Dunántúlon, és nagyon sok magyar egység, katonai egység csatlakozik a 4. Károlyhoz. Horthy továbbra sem hajlandó lemondani, mozgósítják a kormányzó hű csapatokat Budapesten, ezeknek a csapatoknak a sorait kiegészítik egyetemista önkéntesekkel, és végül is Budaörs körzetében összecsapnak 4. Károlyhoz hű magyar katonai erők, és a Horthy Miklóshoz, a kormányzóhoz hű magyar katonai erők és az egyetemi önkéntesek. Ez az úgynevezett budaörsi csata komoly ütközetre nem került sor, tehát tényleg néhány lövés eldördült, talán inkább csetepaténak kellene nevezni. A végeredmény az, hogy 4. Károly meghátrál, belátja, hogy nem tudja átvenni, megszerezni Magyarország trónját, elhagyja az országot, nem sokkal később egyébként emigrációban, a számüzetésben meg is fog halni, és akkor Magyarországon pedig úgy döntenek, hogy akkor most ha tényleg pontot raknak a történet végére, és akkor a törvényhozó testület kimondja, törvénybe foglalja, hogy 4. Károly királyi hatalma, uralkodói jogai megszűntek, és nem csak 4. Károly jogai szűntek meg, hanem a Habsburg dinasztia jogai is megszűntek, tehát gyakorlatilag trónfosztják Habsburg dinasztiát. És itt nem csak a Habsburg dinasztia trónfosztása fontos, hanem ez a 3. paragrafus is, tehát ebben a törvényben is kiállnak, tehát a trónfosztással a királyválasztás joga a nemzetre száll, tehát végülis a szabad királyválasztók kerültek ki győztesen ebből a politikai csörtéből, és fontos a 3. paragrafus is, mert ez a törvény is megerősíti, hogy az államforma az kérem szépen a királyság, tehát ezt továbbra is fenntartják, de az uralkodó személyéről, a magyar király személyéről majd valamikor a későbbiekben fognak dönteni, tehát későbbi időre halasztják, vagyis marad az 1920. március
stílusában létrejött kormányzói rendszer, és ezzel tartósan létrejön a király nélküli királyság közjogi helyzete Magyarországon, és az ország élén, a magyar királyság élén nem a magyar király, hanem nemzetgyűlés által megválasztott kormányzó, Horthy Miklós fog állni.